Dániában ösztönzik, hogy a dán emberek inkább migránsokkal vállaljanak családot. Igen, a dán-dán kapcsolatok ideje lejárt. Lement a tévében egy olyan reklám, ahol két fiatal szerelmes otthon, majd jön egy öreg fószer, aki kioktatja őket arról, hogy a DNS-ből kikutatták, hogy az ő kapcsolatukból nem lesznek erős gyerekek. Az ellenálló képességhez migránsok kellenek. Ja. Nu får du den. Det er vildt, hvad vi kan læse ud af DNA'et fra gamle tænder og gamle afføring. De første mennesker i Grønland, de uddøde på grund af en arv. DNA'et i den her lille fætter har vist os, at vi danskere har overlevet, fordi vi har knaldet med andre folkeslag fra Mellemøsten og Vestasien. Og det har gjort os mere resistent over for sygdomme. Så hvis vi ikke blander os med fremmede, så uddør vi. Så hvis I skal give jeres kommende børn de bedste muligheder, så skal I nok vælge noget lidt mere eksotisk. Azért ez mennyire durva már, hogy nem csak kinyitják a kapukat, feladják a kultúrájukat és a nők biztonságát, de már a dán-dán kapcsolatokat is üldözik. Brutális ez azért.